Folytatjuk bent amerikai hadjáratunkat. As soon as the German artillery guns were silenced, the Allies swept through the remainder of Nijmegen and were soon taking up positions in front of the bridge area. The German soldiers, left to defend the position, had orders to blow up the bridge should the Allies break through. However, the advance was so rapid that dozens of surprised enemy soldiers were taken prisoner, and the explosives placed along the bridge support struts were made safe by Allied engineers. Despite capturing the bridge area, the Allies had taken heavy casualties and were severely short of men and armor, which had been decimated by the Luftwaffe on the road to Nijmegen. However, they had to make do with what resources they had. Out of the remaining companies, only the lieutenants had escaped the final assault without taking a single casualty. Despite the fact that they hadn't eaten for 2 days, words of praise and encouragement from the lieutenant kept them going. The operation commander gathered the officers shortly after the victory and explained that the Germans would soon be back and in greater numbers. They would not leave such a strategically important location without putting up more of a fight. Reinforcements had been requested but would not arrive for several hours. What they really needed was aerial support, but that too was out of the question while the bad weather remained. They set up defensive positions as best they could and awaited the inevitable return of the enemy. For the time being, the town is quiet, which offers the opportunity to bolster the defenses before the inevitable onslaught. The enemy must be kept at bay until Allied reinforcements arrive. Itt vannak a hősök. But it's our job. De már most elrohansz azért. Megpróbáljuk ugye legalább a javítást végbe vinni. Do you folks think there's somebody else here who wants to be a hero? Itt van már a kezedbe, adom neked a dinamitot. Mondom, te meg fogd meg azt a tetős dinamitot a kezedbe. Isten rosszra áldozt a bizonyos. Azt a hidat dur. Itt csinálunk egy olyat, hogy Best. hülyét meglövik, és ezért azonnal elkeltnek. Igazad van. Kell javítani, tessék, jó. Most meg aknázott el. Ez a hízet, szóval
beruházni. Követ föl. Szívd le őket. The Germans are gonna learn how we do it in Missouri. A túlzettséggel még nem megy messzire, de legalább ezekben sok van. 41 csík van, azt hiszem. Azokban a motorokban. A sofőr által miért nem tud kinyomni benne benzin, működik, meg ezek. Hibát nem látok rajta. És elég egységnyi benzin elmért is, hogy el tudjon indulni. This can't be! I've had better days. Glad my mother did not see this. Looks like they've run us into a trap. To ease the pain. Miért is benne fuel? Worse than in Ilyen van Stalingrad. azért. Belemésztettem fuel-jel, hogy... Most nincs benne üzemanyagban. Jó, kízettség beletöltöttem. The Beszáll is German nulla attack is egység. proving too strong. It will be impossible to fend them off for much longer while two routes remain across the river. One of them will have Most to be vagy ennyi idő sacrificed. alatt a indítása fölről. Le van szakadva a híd. Both the Allied Anyát and German értem, jó. armies fought fiercely around the Nijmegen. Szemértem destroy the West Bridge and defend the East Bridge Alliance coalition. Setback in their war effort. At the forefront of the battle, despite being De ez a lényege, hogy totally destroy the West the Bridge. airborne division. Ennek le kéne Lieutenant szakadnia. and his men. For them, however, this was Ja ne, basszus, ezt kell felrobbantani. Aha. despite proving themselves heroes in the missions preceding this last action, they did not live to see the event. Jó. Akkor összekevertem Failure ide, to secure the Nijmegen tök egy szúrom magam. For the time being, the town is Jó, a tankkal nem érdemes szenvedni, majd látszik, hogy hiába töltünk bele mellé, 100-ra kéne tölteni ahhoz, hogy... And now let's go and stick our head in the meat grinder. Csak perkbe, az meg egy portókát. De annyit viszont megér, hogy megjavítsuk. Viszont kapni a bazukát, mert tudjuk, hogy jönni fognak.
Let's give him the 4th of July. Piece of cake. LMG havert hoztam arra, hogy bármi. Charge! Sőt, hoztam arra, hogy itt nagyon gyorsan telepítsen. Már egyet letelepítem. It's time to get ready for the worst. Looks like the Germans want to see us dead. Megjavították annyira, amit kellett. Lövészem megjött, úgyhogy szedjem ki. For freedom! God. Ebből Let's show 'em who's boss around here. Abból úgyhogy csak töltök egyelőre hátra. Ezt kéne megrongálni, hogy ne These guys turned out to be good fighters. I could do with a beer right now. We had it coming. Megint eldobta. Elmondják a fegyvereinket. Nem érzővet, meg elmondjuk, mire megy. Viszont tudjuk, hogy közben itt megverják egy mesterőz G41-et. Let's show 'em who's boss. Közben itt nyugodtan a híd védelmére kellhet. És ott csinget szépen. Arra lesz jó a 20 egység, hogy Looks like it's not our day. jó az a tammától, nem szent egy kicsit, de... Let's blow their brains all over the place. A lényeget elhoztuk. És akkor most jövünk át ugye a másik hídhoz, már a mesterlövészünkkel. Meg igazából úgy nagyjából mindenkivel. The German attack is proving too strong. It will be impossible to...
Kakas, megy a két lövész. Az egyik meg ide jön, mert most nem cseszem el, mert ez a best. The Germans are gonna learn how we do it in Missouri. Ezt a hidat kell felrobbantani. Charge! Hiszem, már beszáll és így varázsütésre eltűnik a benzin belőle, de ez egy You folks think there's somebody else? Ez egy szutyok tank, már olyan téren, hogy van Geronimo! egy lehetőséget, hogy tank, de nem működőbe. Lehet, hogy mint hány pont ezt fogom használni. Használom, és akkor ennyi. Többiekkel betelepedek ide. And now let's go and stick our head in the meat grinder. Oda meg rá lett az ágyú, úgyhogy az egyik ágyú. Egyik lövészt beteszem ágyúsnak. Gyalogság érkezik, az nem baj. Az baj. Legalábbis azt, ha jól láttam, egy... All we can do now is pray. Looks like it's not our day. Nem beszélt tudottan, tehát úgy átszélosodtam, mert azt mondom, igen, ez nem a nagy fajta volt, de azért... For freedom! Szépen, szépen, milyen most? Cserélt. Tárasz. Geronimo! Kellett. All we can do now is pray. Looks like the Germans will see us dead. Jó helyet kaptam. Folks think there's somebody else here who wants to be a hero? Jó, hogy van ennek helye, ha le kell rakni. Watch out, Hitler! Here we Tanácsot rövészt, mindegyet ide. That's worse than I thought. No!
volt olyan kiszállhatsz, mert igazából nem üzemel az a tank nagyon gyáros képességre, és az a nagy helyzet, hogy inkább innen jönnek. Megjöttek a repülők. Not only did the brave squad of the 82nd Airborne withstand the German offensive, they also inflicted severe damage upon the enemy. The exhausted lieutenant and his men assisted in fending off the German strike force, and the defenses held fast, just long enough for the Allied air support to sweep in and finish the Germans off. Due to the heroics of the division, scores of British troops retreating from the Arnhem Bridge operation were saved from imprisonment or death. Despite the fact that Operation Market Garden did not go entirely to plan, with major setbacks and loss of life along the way, the Allied soldiers' actions eliminated some of the Wehrmacht, Germany's best fighting forces, for which the Third Reich had no replacements. Once the Allies mustered enough force to make a decisive sweep into the heart of Germany and its Third Reich, Nijmegen proved an invaluable base of operations. It provided a reliable cover for the left flank of the Allied forces, and it was from this area that the British 21st Army Group, led by General Montgomery, made the 400-kilometer march to Hamburg. Hát ennyi lett volna az amerikai küldetés, úgyhogy köszönjük szépen, hogy voltatok, ha tetszett ez a videó, lájkot. Fel, és legszínűleg pedig küldetéseket fogjuk elkezdeni, és tovább beszélni. Sziasztok!